Jó estét kívánok! Önök az Autó 2-t látják, a TV2 autós magazinját novemberben. A mai műsorban összehasonlítunk két Ladát, a már nagyon jól ismert Kocka 1003-ast és a szintén jól ismert 1300-as Samarát. A Kocka Ladával és a Samarával Tiszdorfba indultunk az Osztrák Autóklub Bécs melletti tesztpályájára, hiszen a két teljesen eltérő konstrukció összehasonlítására a különböző autónyúzó akadályokkal teleépített zárt terület ideálisnak ígérkezett. Megkötöttük a Hungária kaszkot, felragasztottuk matricáinkat, és a hajnali ködben Győrig koroszkáltunk. Aztán az osztrák autópályán már haladni is tudtunk. Próbarendszámos járműveinket rendre megcsodálták a helybéliek, és így volt ezzel Franz Wurst is, akit az Autó 2 előző számából már ismerhetnek. Ő az egykori Rallycross Európa bajnok, a legutóbb egy összkerékhajtású Mercedes volánja mögött kápráztatott el bennünket vezetési tudásával. Ladát még soha nem vezetett, így rögtön ki is akarta próbálni járni. Az első észrevétel egy mély sóhajtás volt, hiszen, mint mondta, a Kockalada kormánya meglepően nehezen fordul. Aztán rossz a fogása is, nem elég vastag. Bár Franz szerint nehéz kontaktust teremteni ezzel az autóval, neki ez, legalább mi úgy láttuk, 100 méter után sikerült, és mi csak kapaszkodtunk. Ő meg sorolta, a motor nem húz egyenletesen, lyukat érez a gyorsulásában, lágy a rugózás, rossz a lengéscsillapítás, a dinamikája pedig sajátos, mondta Wurstól. Miközben száguldott és megállapította, hogy az első futómű is hangos. A kormányzástól izzadok, mondta Franz, és nagyot sóhajtott. A súlyelosztás miatt a hátulja könnyen kitör, és egyáltalán az egész autó évekkel marad el a világ technikájától, összegezte véleményét, és egy tanácsot is adott. Ezzel az autóval lassan kell autózni, és akkor nem lesz baj. Wurstól ekkor átült a Samarába, és csoda történt. Első látásra beleszeretett az autóba. Technikailag kiforrott konstrukciónak titulálta, és ha lehet, még a korábbiaknál is gyorsabban vette a kanyarokat. Kellemes meglepetés, mondta, és dicsérte a motort. Szerinte az első kerék hajtás itt jobb, mint a nyugati konkurenseknél. Dinamikus az autó, korrekt a futómű, és a kormányon keresztül jól tartható a kapcsolat az úttal. Összefoglalva, mondta Wurst úr, ez már a jelen technikája, de két hibát is említett. A féket gyengének találta, és nagyon meglepődött a kocsi minden ízlés nélkülöző színösszeállításán. Ennek ellenére Franz Wurstot alig lehetett kicsalogatni a Samara kormányon mögül. Amikor a teszt kedvéért beültem ebbe az 1300-as Ladába, olyan volt az érzésem, mintha egy régi ismerőssel találkoztam volna. Annak idején egy IL-7711-es rendszámú Zsigulival tanultam autózni, és a gesztusok, a viselkedésmód, a modor a 2105-ösnél szinte ugyanaz. Alig változott valami 15 év óta. Ez egy olyan gyárterméke, amelyik keresleti piacra gyárt, tehát ahol minden elfogy. Tulajdonképpen nem kényszeríti a piac az autógyárat a folyamatos korszerűsítésre, és az eredmény egy szögletes, elálló motor háztetejű, viszonylag hanyag belső kidolgozású autó. Azzal együtt, miatt elkeseríteném azokat a néhány tízezer autóra várokat, meg kell mondanom, hogy a piaci furcsaság miatt az egyik autótípus, amelyik a legkevésbé veszít az értékéből Magyarországon, és ugyanakkor a saját tapasztalatomat is hozzá tudom tenni, hogy nagyon strapabíró, és a nálunk kapható autók közül talán ez a jármű az, amelyik a legtöbbet elviseli. Ugyanakkor, ha jobban megnézzük az autó belsejét, néhány olyan dolgot találunk, amihez nehéz hozzászokni. Egy olyan ülésbe ülünk, amelyik alig tartja meg a vezetőt, gyors kanyarvételkor a lábbal is ki kéne támaszkodni, de hát a lábakra, mint tudjuk, más okokból szükség van a pedálok környékén. Egy olyan műszerfalral találjuk magunkat szembe, amelyik nem túl szép, olyan műszereket látunk, amelyikre véleményem szerint nincs szükség. Például a töltés ellenőrző helyett egy számokat mutató ampermérő van, amit egyszerűen feleslegesen, hangsúlyosan középen a két főműszer között láthatunk. Azon kívül a világítás kapcsoló, ami a működésvel nagyon nehéz ott megbarátkozni, mert ha felkapcsolom a világítást, akkor kigyullad tőle 30 cm-re egy kontrolllámpa, a hátsó ablakfűtési jelző vagy kapcsolón, hogyha azt kapcsolom fel, akkor megint máshol gyullad ki egy másik lámpa. Aztán még sorolhatnám azokat a kifogásokat, de ami a
legérdekesebb, ebben az autóban 700 km volt, amikor átvettük, és mint egy kvartett úgy szól a 4 ajtózáró gomb, ezzel nem tudtunk semmit sem csinálni, ez a maga énekét dalolja. Azon kívül a kárpitozásból kibújnak bizonyos műbőralkatrészek, előbb a Trandar János barátunk kezében maradt az egyik fogantyú, úgyhogy az autó kidolgozásáról ennyit. Akkor ellentétben teljesen új ismerettséget kötöttem a Samarával. Először vezettem, és hogy őszinte legyek, nem is túl sokat, 300 kilométert mentem vele összesen. Érdekes módon ez alatt az idő alatt nagyon megszerettem. A többi nálunk lévő úgymond szocialista típus közül toronymagasan kiemelkedik. Elsősorban a belsejével nyert meg, ha nem is a kárpit színével, ugyanis 3 különböző színt találunk az autóban, a fényezést, az oldalkárpitot és az üléseket, de az ülés berendezésével, illetve az utastér berendezésével a többi típushoz képest átlagon felüli kényelmet ad. Talán az első olyan szocialista típus, amelyiknél igazán autóban ül az ember. Na most, ha a berendezésével kapcsolatosan hibákat is mondjunk azért, a kárpítok és a különböző alkatrészek, amik az autóban vannak, szinte egy sztereó erősítőként erősítik fel a zajokat, és bizony elég zajos. Itt-ott zörög rajta mindenféle. Első nap leesett róla például a külső visszapillantó tükör állító karja. A szocialista autótípusok közül ez az első olyan típus, amelyiknek a pedáljai igazán korrekt módon vannak elhelyezve. Teljesen egy síkban van a 3 pedál. Kicsit kifogásolható talán az, hogy a fékpedál túlságosan mélyen fog, és a a fékszervója kicsit nagy erőre működik. Ezen kívül külön figyelmet érdemel a kormány megoldása. A fogasléces kormánynak olyan szögeket és olyan paramétereket választottak a tervezők, hogy rendkívül kellemes kormányozni. Magától szinte szervószerűen tér vissza a kormány a középállásba. Az autó menet tulajdonságai úgy szólván kifogástalanok, egy teljesen neutrális kormányozhatóságú autó. A motor és a sebességváltó szinte tökéletesen van a karosszéria mérethez és az elvárható paraméterekhez megválasztva, ami azt jelenti, hogy a gázpedállal úgy szólván azt a tempót lehet diktáltatni vele, amit elvárna tőle az ember. Egyetlen figyelemre méltó, igazán komoly szerkezeti hiba az, hogy a sebességváltója zajos, borzasztóan zajos, ez azt mondják, hogy Samara sajátosság. A műszaki újdonságok közé tartozik, hogy egy teljesen elektronikus gyújtása van, és ezen kívül van rajta egy olyan benzinmegtakarító készülék, ami kényszerüles járatban, motorfék üzemben elzárja a benzin útját.